Sziasztok! Üdv egy random vlogban. Most azért hívom ezt is random vlognak, mert nem csak egy napi vlog, tehát nem csak egy nap fogom ezeket a dolgokat felvenni, de nem is egy miket ettünk videó, mert inkább dolgokat így előkészítek, de azért majd lesz, hogy ebédet is csinálok, szóval ezért egy kicsit ilyen összevisszás, ezért inkább random vlognak hívom. Azzal kezdjük, hogy a mai napon csinálok sportszeletet, illetve ecetes lilahagyma salit, mert ugye a muncsos csomagban rengeteg lilahagymát kaptam, és akkor mondtam is, hogy a nagy részéből akkor csinálok ilyen salátát, ami ugye halál egyszerű, csak mire felvágom a hagymákat. A sportszeletet meg leginkább azért csinálom, mert az Ákos megy majd el barátokkal találkozni, így hétvégére összejönni, és hogy akkor vigyen magával valami nassolni valót, illetve hát már majdnem azt mondom, hogy karácsony óta megvan egy ilyen darált keksz a Spice-ben, és akkor gondoltam, lehet, hogy ideje felhasználni. Gondoltam, akkor ehhez a sportszelethez igazából minden van itthon. Ugye múltkori Lidl bevásárlásnál vettem ezt a holland kakaóport, vettem ugye táblacsokit, porcukor, cukor, ilyesmi az ugye van itthon, meg ugye van itthon vaj. Ezzel fogom most kezdeni, hogy ezt összeállítom, és akkor találok majd neki egy tepsit, amiben jó lesz. Ilyenkor mindig elfelejtem, hogy miben szoktam elkészíteni, mármint ugye amikor így megformázom, hogy mehessen a hűtőbe, és hogy beférjen a hűtőbe a tepsi. Na mindegy, szóval amikor majd oda jutunk, akkor majd ezt kitalálom, hogy mibe lesz belerakva. Úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni, és akkor utána megcsináljuk ezt az ecetes lilahagymát. Bízom benne, hogy 2 üveggel lesz ebből a lilahagymából is, és akkor az egyiket el is viheti akár az Ákos, mert ugye ilyenkor grillezni szoktak, és akkor ez tök jó így sült húsok mellé is. És akkor a holnapi napon fogok csinálni sült paprikás humuszt, ezt is a muncsos csomagnak köszönhetően, mert rengeteg kápia paprikát kaptam, és már nagyon régóta amúgy meg ki akartam próbálni, hogy milyen házilag egy ilyen sült paprikás humuszt csinálni, csicseri borsom ugye van itthon, úgyhogy ezt fogjuk holnap megcsinálni, illetve amit elő fogunk készíteni, az igazából a gyömbérek, ugyanígy a muncsos csomagból, csak annyi, hogy egy kicsit meg fogom pucolni, és ilyen újnyi vastag szeletekre felszelni, és úgy megy majd a fagyasztóba. És akkor mindenek között mellett nem tudom milyen sorrendben, fogok ebédet is csinálni magamnak, mert ugye hát nem lesz itthon Ákos, és ugye múltkor a Kiflitől vettem ezt a kész gyózát, meg ugye ilyen kis csilis, csípős szószt hozzá, úgyhogy azt fogom megcsinálni magamnak ebédre, és akkor így legalább meglátjuk, hogy finom ez a gyóza, amit ugye a Kiflinél lehet kapni, meg hogy mennyire erős ez a csiliolaj. Amúgy a mai napon már sütöttem kenyeret is, és gondoltam, már olyan régen beszéltem arról, hogy kenyeret sütök, és hát, ha még nem unja mindenki, akkor megmutatom, hogy hogyan sikerült a mai kenyér. Ez ugye ilyen félkilós kenyér lesz kb. 550 grammos azt hiszem, és folyamatosan kísérletezem amúgy azzal, hogy hogyan vágjam meg, és most kivételesen csak középen vágtam fel, de nekem eddig az a típusú vágás jött be a legjobban, amikor így 3-at ejtek rajta így a tetején, akkor érzem azt, hogy úgy tényleg így szépen meg is kell. Na mindegy, de így is teljesen jó lett, meg tényleg nagyon szép színe lett, úgyhogy már várom, hogy vacsira ismételten együnk belőle, szóval ennyit a kenyér alkotásomról, tehát még mindig csinálom. Na, akkor azt hiszem elég volt így a felvezetőből, akkor kezdjük is ezzel a sportszelettel. Ez a méret már csak azért is jó, mert így akkor nem is lesz olyan túl lapos, de nem is túl magas. Majd mindjárt hozok még egy üveget, amivel egy kicsit lenyomkodom jobban. És én még amikor meleg, akkor szeretem a csoki öntetet is ráönteni, úgymond, és akkor hagyni itt a pulton, hogy kihűljön, aztán mehet a hűtőbe,
mert én úgy érzem, hogy akkor egy kicsit jobban ez a massza is a csokit, ezt a csoki krémet, öntetet, mászt, nem tudom, mit mondjak, ezt úgy magába szívja egy kicsit, de igazából olyan mindegy, hogy akkor teszed rá, amikor már kihűlt, és akkor... De így akkor gyorsabb, mert akkor úgymond egyszerre hűlnek igazából. Természetesen a recept a leírásban ott lesz, nem az enyém, Bebe Piskóta receptjét használom, annyi módosítása, hogy én csak 2 evőkanál rumot raktam bele, ő egy egész ilyen kis üveggel önt bele, az nekem már úgy túl intenzív, meg én most nem darálgattam le külön ezeket a nagyobb keksz darabokat, nincsen problémám azzal, hogy az úgy látszódik, ad neki egy kis rusztikus elemet. Szóval most még hozok egy ilyen, nem tudom, viszkis poharat, vagy valamilyen poharat, amivel még egy picit jobban simítok rajta, hogy ne legyen ilyen kráteres, mert így azért mégis egy kicsit egységesebb. Jó, szerintem ez így szuper, és akkor most egy kevés, egy evőkanál olajjal felolvasztom ezt a táblacsokit, és akkor az megy a tetejére. Na hát most, hogy megolvadt a csoki, van egy olyan érzésem, hogy lehet, hogy 2 táblacsoki is jó lett volna, de most már ezzel dolgozunk, mert nincsen másik, és nem fogok most emiatt kiszaladni a boltba. A lényeg, hogy legyen rajta valami mász, hogy azért mégse ez a felület legyen, mert ugye ez könnyen kiszáradhat. Ezt öntjük rá és osztjuk el. Nem tudom, miért gondoltam, hogy 1 elég lesz, pedig még lehet, hogy a recept is a dupláját írja, de most csak ez volt itthon, de így is jó lesz. Így is azt gondolom, hogy ízre teljesen oké. Jó, oké, akkor most már szerintem eleget kenegettem. A mintát ne nézzétek, ez így szerintem tökéletes. A lényeg, hogy dermedjen meg egy kicsit ugye a csoki. Természetesen most megvárom, hogy kihűljön, és akkor utána mehet a hűtőbe, és fogunk tudni kóstolni is, hisz hát csak nem gondoljátok, hogy magamnak egy pár csikot nem hagyok itthon arra az időszakra, tehát ne csak a fiúk egyék, meg hát azért ki kell próbálni, hogy jó lett-e, mielőtt odaadom nekik. Akkor most folytatom a lilahagyma salátával, de hogyha nem haragszotok, azt nem tudom, 6-7 lilahagymát, amíg felvágom, azt nem veszem fel, mert úgyis a felét végig fogom sírni. Na, a nehezén túl vagyunk. Most azt fogom csinálni, ez itt kb. 6 deci víz, rakok bele 1 deci ecetet, és ez forró víz. Hogy forró legyen, mert ugye az segíti majd, hogy a hagyma ugye kiengedje ezt a lila színt, és akkor igazából a végére rózsaszín lesz az egész. Kb. 2 teáskanál só, és 1 teáskanál bors. Most ezt így nem méregetem, így kb. Szemre nézem. Ha most csinálod először, akkor mindenképpen egy picit kóstold meg, lehet, hogy ez úgy hirtelen nagyon ecetesnek érzed, de ugye a hagyma is fog elvenni belőle, de érdemes megkóstolni, ugye, hogy elég sósnak tartod-e. Biztos, hogy kell még szeljek. Most ezt már megtöltjük, meg fel is öntjük, csak hogy ugye ne hűljön a víz. Hát ez pont. Oké. Tehát 6 fej lila hagyma fér ebbe az üvegbe, simán, konkrétan el is fogy. És igen, tehát, hogy jól le kell nyomni, mert úgyis puhul majd, és ebben még simán fér, úgyhogy gyors vágok még fel. És újra tervezünk közben elbőgöm magam ismételten. Szóval újra tervezünk, végül ezzel az 1 üveggel csinálok csak, mert 3 szem lilahagyma van még, és ahhoz meg az semmire nem elég igazából, de majd akkor az lesz, azt mondom az Ákosnak, hogy amit nem fogyasztanak el, azt hozza haza, és akkor a maradékot itthon megesszük. Na ezt én is most megkóstolom, és akkor utána mehet rá. Ó, cukrot nem raktam bele. Szóval ment bele 2 evőkanál cukor. Kész is. Attól tekintsünk el, hogy granola van ráírva. Az volt benne régebben, szóval most ezt nem szedem le, mert azt hiszem egyértelmű, hogy nem az van benne. Úgyhogy most ez is a pulton fog állni, amíg úgy le nem hűl az üveg, és akkor mehet be a hűtőbe.
Mielőtt valaki aggódna, hogy ugye bekevertem egy jó adag ilyen ecetes vizet, és akkor azt most ki fogom önteni a kukába, nem, meg fogom tartani. Lehet, hogy holnap kiszaladok a kisboltba itt, és veszek még egy ilyen 4 szám lila hagymát, hogy akkor egy ugyanekkora üveggel legyen még elkészítve, mert amúgy is gyorsan fogy nálunk, ez, mint mondtam, ugye tényleg nagyon sok mindenhez szeretjük enni. A lényeg, hogy ügyesek voltunk a mai napon, hogy ezzel elkészültünk, érkezem akkor holnap a többi dologgal. Másnap van. Amit már megcsináltam, az az, hogy a sportszeletet felkockáztam. Én inkább ilyen kockaformára szoktam vágni, mint hogy ugye ez a normális sportszelet hosszúkás formája legyen, mert így akkor könnyebben lehet falatozni. És természetesen a legtöbbet azt felcsomagoltam az Ákoséknak, a fiúknak, hogy ehessék, de azért magamnak is tartottam meg pár szemet így erre az 1-2 napra, amíg ugye egyedül leszek, hogy akkor nekem is legyen valami nassolni való. És képzeljétek, a vöröshagymák alatt találtam még lila hagymát. Nem is tudom, hogy hogyan nem vettem észre, hát tényleg ezért van, hogy néha át kell nézni, hogy mi is van itthon, de a lényeg, hogy konkrétan tudtam egy üveggel még csinálni, így ugye az a lé is, amit ugye már bekevertem tegnap, az nem veszett kárba, úgyhogy azt így gyorsan megcsináltam, és gondoltam, megmutatom, hogy milyen nagy különbség van ugye egy nap elteltével, ugye mert a fiúknak már tegnap megcsináltam ezt a ecetes lila hagymát, hogy mennyi szint eresztett, és hogy mennyivel világosabb lett ugye, ami csak egy napos. Úgyhogy ezért érdemes várni egy napot minimum, míg fogyasszátok, hogy egy kicsit ugye puhulnak is a lila hagymák, meg ugye nem annyira erőteljes hagyma íze van, úgyhogy remélem, hogy ízleni fog nekik. Hát ugye nem tudom, milyen íze lesz így a végén, de bízom benne, hogy jó lesz. Most már egy jó ideje csinálom ezt így, és eddig nem volt vele gond. És akkor most ott tartunk, hogy ebédidő jön. És mint mondtam, ugye ezeket a gyózákat fogjuk megcsinálni ebédre, vagy hát fogom megcsinálni ebédre, csak azért beszélek többes számban, mert ilyenkor mindig úgy érzem, hogy nem vagyok egyedül, amikor így a kamerába beszélek, szóval a lényeg, hogy ez lesz ma az ebéd, és mindet megcsinálom, nem biztos, hogy mindet meg fogom enni egyszerre, de akkor max marad vacsira. Én úgy szeretem csinálni, ahogyan amúgy a kép is mutatja, hogy én serpenyőben szoktam lesütni az alját, és akkor vizet öntök rá és lefedem, és akkor így sül is, megpárolódik egyben. De ezt amúgy, ha ti szeretnétek, ezt lehet párolni is, vagy forró vízbe belerakod, és akkor úgy főzöd meg. Mind a 3 verzió teljesen jó. Én azért szeretem ezt a verziót, mert hogy akkor van egy ilyen ropogósabb elem ehhez a batyuhoz, úgyhogy mi szinte mindig így csináljuk. És akkor megkóstoljuk ezt a chili olajat is, mert nagyon kíváncsi vagyok, és állítólag ez amúgy így gyózához is, meg hát sok minden máshoz is. Ez ilyen tök jó kis feltét, és akkor meglátjuk, hogy leég a szám vagy sem. Na mindegy, szóval éhes vagyok már nagyon, és ezek amúgy pikpak megvannak. 10 perc szerintem kb. Mire ugye ez elkészül, hisz ugye nem nyers a hús, ami benne van. Ez most ugye, talán mondtam már, ez kimcsis csirkés töltelékkel van. Lássunk is neki. El is készültek, amúgy a csomagoláson is rajta van, hogy 7 perc alatt kb. Készen van. Én egy ilyen, 1 deci vizet öntöttem hozzá, és rögtön le is fettem, és amíg el nem párolgott a víz, addig nem is emeltem fel szinte a fedőt, csak egyszer, hogy ugye megmutassam nektek, hogy mi történik a fedő alatt, de amúgy meg amíg el nem párolog a víz, addig ne is emeljétek fel a fedőt, és ezt érdemes olyan serpenyőben csinálni, aminek van fedele, hogy ugye bent maradjon a gőz. Először, mielőtt megkóstoljuk, nem is baj, hogyha egy picit hűl, mert ugye ezek borzasztó melegek, kibontottam ugye ezt a chili olajat, és ez így néz ki, nem tudom mennyire látszódik. Tehát ugye ebben ilyen szárított chili van, de amúgy meg, ha megszagolom, ilyen
édeskés illata van, tök érdekes, úgyhogy nem tudom mennyire csípős. Az egyik gyózára teszek ebből. Nem, először megkóstoljuk üresen a gyózát. Amit ugye szoktam csinálni pluszban hozzá ilyen kis keverék ebben a tálkában, az egy evőkanál szójaszósz és egy evőkanál rizsecet. A gyózához ez illik. Simán szójaszószba is márthatod, de az túl intenzív szerintem, tehát pont a rizsecet az tényleg nagyon jól passzol, hogy egy kicsit enyhítsen ezen. Nem próbáltam még sima ecettel, de szerintem az nem ugyanolyan. Tehát, hogyha azzal szeretnétek helyettesíteni, rizsecetet Ázsiaboltban lehet beszerezni. Na mindegy, kóstoljuk meg. Amúgy így is nagyon finom, tök jól érezni a kimcsit. Az, hogy a csirkét mennyire érzem, az egy másik kérdés. Amúgy tényleg ez egy egész jó gyóza, fagyasztott gyóza. Nagyon sok fagyasztott ilyen batyut ettünk már, és azért lehet mellé lőni, hogy egyrészt ugye alig van benne töltelék, vagy olyan, nem tudom, olyan semmilyen íze van. Ez nagyon finom. Ugye a kimcsi az alapban már egy picit csípős, de amúgy inkább most a savanykásabb csípős íz jön át, tehát nem vészes egyáltalán. De akkor nézzük, hogy ez az olaj, ez milyen lesz. Csak egyre rakok rá, egy nagyon keveset először, mert azért egyedül vagyok itthon, hogyha nem tudom, rosszul leszek, akkor max a macska fog megenni, vagy nem tudom, ha nem térek magamhoz, szóval talán nem lesz ilyen. Hú, ez tök jó. Mármint, hogy egyáltalán nem intenzív, de mégis érzed ezt a chilis ízt, de közben meg, minthogyha egy picit lenne egy ilyen édes beütése. Nagyon jó. Sokkal jobban féltem tőle, hogy úristen, most megveszük ezt az üveget, és soha nem fog elfogyni. Tök jó. Az lesz most, hogy az egyik gyózát az szójaszószosan eszem, a másikat ilyen csilisen. Szerintem simán be fogom tolni most ezt az adag gyózát. Most hirtelen nem is számoltam meg, hogy hány darab van, de eddig egyet ettem csak meg, szóval 14 darab van benne. Ezt meg fogom tudni enni. Én ezt most jól megeszem. Iszok utána egy kávét, és akkor nekiállunk ennek a sült paprikás humusznak, illetve ugye a gyömbérről sem szabad megfeledkezni, és akkor szerintem azzal így zárom is majd ezt a videót. Ha éppen akkor nézed, amikor nem tudom, ebéd idő van, vagy vacsora idő, akkor jó étvágyat! Itt is vannak ugye a hozzávalók, amikkel dolgozni fogunk. Ugye ezt a 6 darab kápia paprikát a muncsos csomagban kaptam, és ugye most már ugye eltelt azt hiszem 2 nap, hogy muncsoltam, vagy lehet, hogy 3 is. Ugye kezdenek már egy kicsit fonyadozni, de ez nem probléma. A lényeg, hogy most jó alaposan ugye megmosom, kiszedem a belsejét, és csak félbe fogom vágni, mert lehet, hogy nem mindet rakom bele a humuszba, amit majd még ugye elkészítünk. A másik felét azt csak berakom majd a hűtőbe, miután már ugye megsült, mert az tök jó ugyanígy feltét szendvicsbe, meg hasonló, és azt szeretjük így enni. Gyömbérek, van benne olyan, ami egy picit már fonnyadtabb, de amúgy meg a legtöbb az tényleg jó állapotban van, úgyhogy ezeket fogom most egy kicsit megpucolni, és akkor feldarabolni, és mehet a mélyhűtőbe. Mint látjátok, el is felezgettem őket, és úgymond a belseje van alul. Csak annyit fogok csinálni még, hogy egy picit megsózom, és egy pici olívaolajat is rakok rá. Majd meglátom, hogy félúton esetleg megfordítom őket. Most 200 fokra melegítettem elő a sütőt. Azt gondolom, hogy egy ilyen fél óra kell nekik kb. Tehát lehet, hogy félúton majd fordítok egyet. Igazából csak az a lényeg, ugye, hogy lássam azt, hogy már kezdett egy picit szottyadni, és akár sülni is, hogy abból jön ki ugye a jó aromaíz, úgyhogy ez a lényeg, ezt figyelem, majd a végén megmondom, hogy kb. Mennyi ideig is volt bent akkor, szóval ezek most mennek a sütőbe, és akkor folytatjuk a humusszal. Tehát a humusz receptemet azt már láthattátok egy másik videóba, szóval most úgy nem megyek bele a részletekbe. A leírásban ott lesz, hogyha esetleg valakit érdekel. Annyi változtatást csináltam, hogy nem fogom egyesével a csicseri borsót megpucolni, ugye ezt a külső réteget, ami ugye van rajta, ezt hogyha leszeded, akkor annál sejmesebb lesz az állaga a humusznak, de már
2-szer csináltam úgy, hogy nem vettem le, ugyanolyan finom. Szóval nem fogok ezzel szórakozni, most már soha kb. A lényeg, hogy ugye belemegy a csicseri borsó, akkor így annélkül, hogy pucolgatnám, és akkor mindenféle hozzávaló, összedaráljuk, és akkor ha kihűlt a sült paprika, akkor majd ide elkezdjük hozzáadogatni így fokozatosan. Na, össze is kevertem, és akkor itt láthatjátok az jelenlegi állagát. Így is lehetne már fogyasztani, de hát ugye megvárjuk, hogy akkor a paprika is megsüljön. Amíg még az sül, hisz ugye ez tényleg pikpak megvan, már szinte nem is veszek kész humuszt. Nagyon ritkán, hogyha esetleg nincsen itthon csicseri borsó, és valamiért megkívánjuk, hogy akkor most nem szeretnék vele pepecselni, de amúgy meg tényleg pikpak megvan, hogyha van egy ilyen kis darálógéped. Folytassuk a gyömbérrel. Igazából csak annyit csinálok, hogy egy kanál segítségével ezt a külső részt lekaparom, ahol nem jön le olyan egyszerűen a kanál, ott majd késsel rásegítek, de elvileg ezt simán le tudod kaparni kanállal, és akkor utána felaprítom, és akkor mehet a fagyasztóba. Úgyhogy ez most egy kicsit ilyen szöszölős, pepecselős munka, de legalább van gyömbérem egy jó ideig. Meg is pucoltam őket, ekkora darabkákra vágtam fel, mert kb. Hogyha főzök indiait, vagy akár hogyha teába szeretném, akkor ez az a mennyiség, amit amúgy is mindig levágok egy nagyobb darab gyömbérből, úgyhogy gondoltam egyszerűbb, hogyha már rögtön ilyen kisebb darabokra van felvágva, és akkor ezek most mennek bele egy zacsiba és a mélyhűtőbe. Végül 15 percet volt csak a sütőben, 200 fokon légkeverésesen, és nagyon jól ugye látszik, hogy így megráncosodtak, illetve van, ahol egy picit úgy meg is sült, de ez nem probléma, úgyhogy most megvárom, hogy kihűljön, és csak utána rakom hozzá a humuszhoz. Na most a paprikával nem teljesen vagyok benne biztos, hogy esetleg a külső réteget azt le kellene szedni, mert most 2-ről leszedtem, viszonylag könnyen lejött, de közben meg azt sóztam meg, szóval most úgy döntöttem, hogy rajta hagyom, mert hát egyrészt most ez egy kicsit ilyen kísérlet is, meg hát ha amúgy eszem a paprikát, akkor nem szedem le a külső részét. Lehet, hogy ettől nem lesz a nem tudom, sejmesebb humusz, de nem akarom azt a részt leszedni, hisz hát az is a paprika része, meg valószínűleg annak van a legjobb íze, hisz ugye az egy kicsit megsült, meg megsóztam, úgyhogy végül úgy döntöttem, hogy rajta hagyom. Beleraktam ugye egy egész paprikát, egy picit látszik, hogy elszíneződött, úgyhogy rakok még bele, mert szeretném, hogyha sokkal pirosabb lenne. Fokozatosan csináljuk, hogy lássam azt, hogy egyrészt milyen az állaga. Ezután, hogyha ezt belekevertem, akkor ezt meg is kóstolom. Tök jó, alakulunk. Nem tudom, mennyi látszik ebből a videóban, de én látom, hogy ezért ez most már úgymond rózsaszínesebb lett. Még 2 rakok bele, és akkor szerintem elég lesz. Ja, megkóstoljuk. Nagyon jó. Tök jó. Na, 2 ilyen kis szottyattat rakok bele, vagy na jó, 3. És akkor maradt még ez a pár, amit így simán reggelihez vagy vacsorához, ha a szendvicset eszünk, akkor ezt rá lehet tenni. Na, most már talán ti is látjátok a különbséget. Nagyon jó színe is van, meg íze is. Hát biztos, hogy fogok máskor is csinálni, már most tudom. Na, arra gondoltam, hogy ne csak egy, nem tudom, egyszerű elköszönés legyen ebben a videóban. Megmutatom azt, hogy én ezeket az alapanyagokat, most amit ugye csináltam itt az elmúlt 1-2 napban, ezt hogyan is használom fel, most például a vacsorához. Egyszer is csináltam egy ilyen krémsajtos, sült sonkás és kápiapaprikás szendvicset, toastot, ugye a finom kis kovászos kenyérből, mert ugye
A kovászos kenyér az most már ugye második vagy harmadik napos, de a lényeg, hogy frissen szeretjük így önmagában, de hogyha már másnapos, akkor már pirítani szoktuk, meg amúgy mi nagyon szeretjük a pirítóst. Többször eszünk inkább kenyeret pirítva, mint nem. Szóval a lényeg, hogy az egyik szendvics az így néz ki, hogy így használtam fel a kápia paprikát, és a másik toast kenyérre pedig ugye raktam ezt a kápia paprikás humuszt, fekete erdősonkát és az ecetes lila hagymából egy kis színes tányért sikerült összehozni, és akkor még vágtam fel hozzá egy kis uborkát, hogy még színesebb legyen, meg hát ugye minél több zöldséget egyen az ember. Ezt persze most simán megenném reggelire is, és amúgy lehet, hogy valamelyik kombót reggelire is fogom majd enni, de gondoltam, ha már megcsináltuk ezeket, akkor mutassam is meg, hogy hogyan használom fel. Szóval ezekkel a kis toast kenyerekkel búcsúzom tőletek. Remélem, hogy tetszett ez a kis random vlog, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok. Ha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. És van egy új funkció a YouTube-on, a hype-olás, szóval, hogyha te mobilról nézel engem, és lájkoltad a videót, akkor elvileg meg kell jelenjen egy hype gomb, ami ugye segít a csatornámnak, hogy több emberhez eljusson a tartalom. Ez egy tesztverzió, nem is mindenkinél jelenik meg, szóval aki látja, nyomja meg. Köszönöm, hogy eddig végignézted, találkozunk a következőben. Sziasztok!